Na csá! Rég találkoztunk, nem igaz? Ismét itt vagyok az Alföldi Kék túrán. Legutóbb egy éve itt a bánki pecsételőhelyet hagytam ki teljesen véletlenül. Ide jöttem vissza, és meglátjuk, meddig jutok. Remélem, hogy Sátoraljaújhelyig jöjjön az első pecsét. Szemfülesebbek észrevehették, hogy kb. Egy éve nem volt ilyen alföldi kék túrás bikepackingelős videó. Az ősszel eléggé megmakkant a térdem, és mostanra kezd helyjel közel helyreállni, de még most is van bennem egy kis félsz, hogy vajon hogy bírja majd. Hamarosan bemegyek ide a homokba, Debrecen mellett, és ez most még itt egy kis ismétlés lesz a múltkori elmaradt pecsét miatt, de aztán hamarosan beérek a számomra új szakaszra. A térkép szerint ez itt valami tó balra tőlem. Most nem úgy néz ki. Elég hektikus volt az indulás, részben a térdem miatt, mert ma reggel kevésbé éreztem alkalmasnak, részben meg azért, mert a teljes, na jó, nem a teljes összepakolás, de a konkrét táskákba való bepakolást ezt ma reggelre hagytam, és csak azért értem erre a vonatot, mert késett. Itt vagyok a Halápi csárdánál. Itt szálltam ki az Isten igazából múltkor. Itt kellett volna beszállnom, hogyha nem hagyok ki egy pecsétet. Következő pecsét, Petőrészi kilátó. Elég nagy pusztítást végzett itt ez a múltkori vihar. Ezt feltételezem, hogy azt csináltam, mert elég frissek ezek a törések a fákon. Nem túl szerencsésen akad be ide ez a faág. Jó lenne, ha ki tudnám szabadítani, anélkül, hogy ki kelljen venni a kereket. És vagy le kéne lazítani a féknyerget. Siker! Megmondom őszintén, nem néztem meg a szintrajzot, de remélem, hogy az összes emelkedés az itt meg is volt. Ó, he.
Na ez már tényleg a Petőrészi kilátó. Valami madár. Az ornitológus származású nézőim majd megmondják. Fakopáncs? Nem tudom. Következő megálló Nyíracsád. De előtte lehet, hogy megnézem a híres lombkorona sétányt valahol itt. Gondolom nem mérgező az érintése. Már kiderül. Elég frankó fenyő illat van itt. Rövid aszfalt. De... Na nézzük. Ebből mi lesz? Mit mond erre a friss tyúb? Lesz folyadék? Megyek vele itt egy kicsit. Remélem, hogy megfogja. Nem jártam még így egyébként. Kicsit izgulok. Úgy néz ki, hogy megfogta. Ez az út slágere, ez a nyárfa, nem is tudom milyen fa. Jól megevett most itt egyet a váltó. Siker! Nézzük, hogy áll a guminyomás. Nem akarom elkiabálni, de egyelőre jónak néz ki. Amikor ilyen messzire jövök, szoktam elhozni egy kis készpénzt. Most egy OTP automatából kellett felvennem, mert otthon hagytam. Szóval kellett egy kis készpénz. És a Nyírmárton falvai polgármesternek is kellett egy kis közpénz, ő ehhez a lombkorona sétányhoz folyamodott. Hát ugye kinek milyen lehetőségei vannak. Kinek az OTP automata, kinek a lenyúlt EU-s pénzek. Egyébként nem rossz bivakhely, meg talán budik vannak. De én megyek tovább, ez csak egy kis közéleti kitérő volt. Nagyon vérmes kis kutyák. Kéne legyen mindjárt egy pecsételőhely. Gút, Besser-Gösszer. Kis bikepackerek. A nénik. Mindjárt kiderítem, hogy hol a pecsételőhely. Útkereszteződés az útjelző oszlopon. Jó napot! Nagyon ügyes, egyedül? Tévedtem, nem itt volt. Még kicsit bentebb lesz. Nagyon kommunikatív bikepacker nénik voltak Nyírlugosról. Meglepődtek, hogy egyedül tolom. Nem vagyok kimondottan elégedett azzal, hogy hol tartok, de hát valami későn indultam. Ez van. Na ez már tényleg az a pecsét. Én néztem be. Kétszer annyinak érződött, mint kellett volna legyen, és kiderült, hogy ténylegesen kétszer annyi volt. 5,5-re emlékeztem, de ez 10 fölött volt egy kicsivel. Ez valami fa, vagy virág. Ebben a pillanatban jöttem rá. Elfelejtettem elhozni felső csőre való táskámat. Részben megmagyarázza, hogy miért csak annyit cucc van nálam, amennyi. Mindegy.
Ezek szerint így is lehet. Egy kis homokos emelkedő. A kedvencem. Mire jó a kargónadrág zsebe? Cukorbékát tartani benne. Ötletem sincs, hol néztem be. De a kék azt szerintem ott meg kint. Én meg hát szemlátomást nem ott vagyok. Hála Istennek, itt ki fogom tudni rángatni a biciklit. Ó igen, itt a kékjelzés. Így lesz 5 kilométerből. Fél óra 40 perc. Olyan, mint a nedves lett volna még a pecsét. Lehet, hogy járnak előttem. Volt egy kis pitty még az egyik betonos szakaszon. Ott eresztett egy kicsit az első kerekem. De most nagyjából konstansnak tűnik a nyomás. Meglepően gazdag településnek tűnik a többi nyírségihez képest eddig. Találkoztam az előbb egy másik két túrázóval, Tamással. Ő gyalog nyomja, ő is valahol kint alszik. Valahol itt van az Alföld legmagasabb pontja, a Hoportyó, melynek északi fala számos expedíciónak okozott már fejtörést. Én most pont emiatt kihagyom. Ez itt Istvántanya. Mindjárt pecsételek egyet. Megszereztem a pecsétet. Helyi kocsmában volt, úgyhogy invitáltak egy hideg üdítőre, de ellenálltam. Nyomni kell. Mindig megörülök, hogy milyen jól haladok. Aztán jön egy-kettő ilyen homokban felfelé tolós rész. Jó flash. Nézzük, utolérem-e. Valószínűleg igen. Adtam a szarnak egy pofont. Este 7:30. Ez itt Nyírbátor. Valahol pecsételek egyet. És hát tegnap utána néztem, hogy hol lehetne megaludni. Kinéztem egy spotot, ami kicsit odébb van. De elvileg még az sem vészes. Beleférhet akár világosban, vagy szürkületben. Megvan a nyírbátori pecsét, van itt egy szép kis csónakázótó, vagy valamilyen tó. Nagy pók az arcomon, vagy már nincs. Szóval biztos meg is tudnék kajálni, biztosan vannak jó helyek. Viszont kivételesen hoztam magammal főző cuccot, elvileg gázpalackot is, és igaz kevés van a gázpalackban, de nagyon bízom benne, hogy fel tudom még vele forralni a vizemet. Haladok Nyírders felé, aztán remélem, hogy nem lesz túl sok ilyen erdős rész, mert azért ott már elég sötét van, és mondjuk van egy első lámpám, de kényelmesebb lenne ilyen nyitott terepen haladni, és Vaja környékén néztem ki az éjszakai szálláshelyemet. Aztán majd lehet, hogy a helyszínen szarnak bizonyul, akkor iterálunk. A hangulatbüfében van a pecsét, úgyhogy jó hangulatra számítok, így szombat este. Tévedés, nem a hangulat presszóban van, hanem azzal szemben.
Egy templom. Remélem, hogy innen aszfalt lesz, de nem úgy tűnik. Kiderül. Na, nyomni kell. Ugye átkelek az M3-as autópálya fölött. Hát nem fogok hazudni. Elég jól esett most ez az aszfalt. Nagyon sok nem haladást pótoltam be lélekben. Hamarosan elérem a kinézett esti táborhelyet. Nem tudom, hogy milyen lesz. Szerencsére még nem vagyok annyira rottyon, hogy ne tudnék tovább menni, hogyha nagyon rossz lenne. Nem vállalok érte felelősséget, de szerintem ilyen kiszaladt házőrző kutyák ellen szokott működni az, hogyha elkezdesz szóbégatni, akkor meggondolják magukat, látják, hogy egy nagyobb állat vagy. Sokkal jobb a vivak helyzet, mint gondoltam. Itt van például egy színpad, még elő is adhatok valamit, és van itt egy kilátó. Beütöm a ma esti utolsó pecsétet itt Vaján, és aztán megkeresem a esti szálláshelyemet. Az előre kinézett kis esőbeállók nem lesznek jók, mert úgy viszonylag forgalmas út mellett vannak. Megfőztem a vacsorámat, eddig itt szórakoztatott egy család, és már végre elmentek. A kilátó sajnos zárva, úgyhogy itt a többi opcióból kell válasszak estére. Úgyhogy valószínűleg a színpad lesz a nyerő, mert az van a legtávolabb itt a parkolótól. Bár hoztam kaját, hoztam főző cuccot, viszont nincs evőeszközöm, csak egy bicskám, úgyhogy nem tudom. De van itt egy kávézó, elvileg éjfélig nyitva van. Most még nincs 10. Lehet, hogy onnan fogok valami kanalat kérni. Meg volt a cicamosdás. Nagyjából berendezkedtem. Most ezzel a kamerával egyáltalán nem fog látszani, de elég szép csillagos az ég. Most már nem is járnak az autók ezen az úton. Itt fogok aludni a nagy színpadon. Nagyon jól esett a meleg étel. Eléggé kellett a szervezetemnek a sok édes szarság után. Ha valakit érdekelne, akkor egyébként egy kulacs vízből, vagyis kb. 1 deciliterből meg lehet fürdeni, fogat lehet mosni. A mai nap 111 kilométerrel zárult, ami egyébként az idei év leghosszabb bringázása, mind országúton, mint terepen. Elégedett vagyok azzal, hogy bírta a térdem. Sikerült eljönni addig, ameddig, amit kinéztem. Holnapra is azért benne van egy 100-as, tereptől tartok egy kicsit, nem tudom mennyire lesz vizes. Írtam a Gábornak, akivel tavaly összefutottam itt a Kéken, aki körbefutotta azóta most már a kört, hogy milyen homok és terep helyzetre készüljek. Azt mondta, hogy bringával K.O. Cigánd után. Meglátjuk. Eddig mákon volt. Összességében szép íve lett a napnak. Nagyon neurotikus volt az indulás. Nagyon sok volt még a bizonytalanság. Térdemet se éreztem. Hát 100%-osnak most sem érzem, de reggel meg aztán főleg nem éreztem. 80-nak sem talán. Úgyhogy kicsit ilyen hektikus volt a reggel. De aztán, ahogy felültem a bringára, ott már azért jöttek az érzések. Itt a vége fele meg kimondottan jó volt. Na, jó éjszakát! Reggel 60. Az órám szerint aludtam 4 órát.
Not great, not terrible. 3,6-osra mértékelem az alvást. Nincs túl sok kedvem kimászni a hálózsákból. Jaj. Nem hoztam párnát. És viszonylag kevés cuccom van, így a hálózsák tokjába sem tudtam begyűrni a dolgokat. A tiszta ruhákat, hogy ezzel párnaként szolgáljon. Úgyhogy a papucsom raktam be, és azt hajtottam be ide a derékhaj alá. Valószínűleg ez hozzájárulhatott az alvás minőségemhez, de igazából lehetett volna rosszabb. Remélem ez most kitart egy darabig. Garmin ajánlása, pihenés. Keep it short and low intensity. Na, majd meglátjuk. Jaj, szóval itt aludtam. Bent. Rohadt meleget ír már az előrejelzés. De 6 óra környékén azért úgy láttam, hogy látszott a lehelletem a hálózsákból. Valószínűleg ez a hosszú mez már most túlzás. De legalább a napsütés ellen jó lesz egy darabig. A vajai pecsét már megvan, igazából csak tovább megyek az úton. Most végre lehet egy kicsit haladni. Az előző 4-5 kilométeren elég sok ilyen teljes utas túlcsa volt. Az előbb látott vadászgép van a pecséten. Kíváncsi vagyok, hogy mi ennek a története. Ki származik innen. Farkas Berci? Farkas Bertalan bácsi. Igen, a néni. Köszönöm! A néni megerősített, hogy Farkas Bertalan született itt. Ez az ő vadászgépe? Nem tudom, egy vadászgép. Menő. Ez valami kávédaráló. Ha? Így akartam. Így szoktam lerakni a bányát. Milyen jót lehetne itt sátrazni. Szép zöld fű. Van egy kis tó. Jó flash. Ez egyébként azt hiszem Anarcs pozitív értékelést kap. Ez már egy Kisvárda széle.
Meglepően szép kisváros amúgy. Jó kis sétáló utcás rész. Kisvárda. Itt van a kisvárdai Aqua Cinema. Jelentsen ez bármit is. De ami ennél is fontosabban, itt egy McDonald's, ahová nagy reményekkel térek most be. Itt van valami hajó. Mi az úristen? Biztosan jól megfontolt szándékból van ez itt. Na nézzük, mit adnak nekem a Mekiben. Bajnokok reggelije. Csira McDonald's nem ad nekem gluténmentes hamburger 10:30 előtt, mert akkor még csak megreggelik vannak. Na szóval megkezdtem a Kisvárda Sátoraljaújhely szakaszt. Ez még egy azt hiszem 65 km. Nem lesz egyszerű. Jó meleg van. Sajnos elhagytam az egyik papucsomat. Hát pedig sok kalandot megjárt velem ez a pár papucs. Ez egy alma. Végre valami fantáziadús. Rengeteg pókháló van. Nagy öröm mindet arccal leszedni. Pont fejmagasságban vannak. Megvan a Tiszaka nyári pecsét. Kicsit ilyen zempléni vibe ez a falu. Jó kis emelkedővel kellett bejönni. Azért így sincs ez a dübörgő jólét. Viszont ha ilyetek a térképnek, akkor mindjárt átkelek itt a Tiszán. Limbo! Most jöttem át Borsodba. Sorsod, Borsod. Ez meg itt a Tisza. Hazai vizek. Ez meg ilyen baja utáni flash. Ott is a leaszfaltozott gáton kellett menni. Az emlékeim szerint az nem volt ennyire szar. Végre vége ennek a szörnyű aszfaltnak, most már lehet haladni. Kis gravel. Utoljára szerintem akkor láttam a Zemplént, amikor a kék túrával jártam ott. Akárhogy is nézem, az több mint 10 éve volt. Ez itt a cigándigátőrház. Itt vár rám egy pecsét. A cigándigátőrház pecsétje. Egy templom. Következő pecsételő egy 6,4 kilométerre van. Remélem, hogy nem lesz fél óra, mire elérem. Valamit benézhettem itt valamelyik kereszteződésben, mert most kaptam az SMS-t, hogy üdvözölnek Szlovákiában. Tény, hogy elég közel van, de amúgy nem néztem be annyira. Egy ideje már megy ez a bozót harc. Ez már olyan klasszik kék túra feeling, de még tartható, legalább nem csalános. Remélem, hogy innen kicsit elkezd kitisztulni ez a Jinja. Elvileg kb. 2 kilométerre van a település. Közepesen van kedvem 2 kilométert bozót harcolni.
kijutottam a bozótból, jön a pecsét. Szerintem egy kastély. Itt az előbb keresztül jöttem egy jól gondozott temetőn, majd itt az út végén megtaláltam, hogy hova hozzák ki a kidobott virágokat, művirágokat. Ilyen a fenntarthatóság. Hát ez jó szar volt. Jó Isten. Nem is erre írja mondjuk itt a jelzés, hanem arra. Az én GPX fájlom, ami a Kék Túra oldaláról van, az még nem azt a tracket tartalmazza, hanem ezt a bozótosat. Most egy 1,5 kilométeres, teljesen minősíthetetlen szakaszon vagyok túl. És ez most biztos, hogy a kék volt, mert egy helyen még jelzés is volt, ahol éppen észrevettem a csalántól meg a bozóttól. Nem volt valami frankó. Úgyhogy nem is mertem még megvenni a 3 órás vonatjegyemet Sátoraljaújhelyről. Itt van valami elég extra templom. Ennek elnézem, hogyha rákerül a pecsétre. Menő református templom. Karcsa. Hol a pecsét? Épp csak a szememet nem szúrta ki. Azt írja a térkép, hogy Árpád-kori műemléktemplom. Ó, ezt az Árpád-korban olajozták meg. Igen, a templom az, de ennek elnézem. Rendben van, 10/10. Valaki megírhatná, hogy milyen előny származik abból, hogyha konkrétan fel van szántva túraútvonal a biciklisek távoltartására. Egyébként kiválóan alkalmas, de tehát ez gyalog is borzalmas. Tehát erről van szó. Nem tudom, ezt kinek kell megtenni. De a jelzés az egész biztosan itt van. Itt van ezen a fán. Ha még eleved az eső is, hát hogy sírba fakadok. Ma eddig biztos vagyok benne, hogy a teljes alföldi kék legnagyobb bozót harcai voltak, meg legnagyobb ilyen beszopódásai. Szerencsére most már látom a bekötőutat. Elértem a következő pecsételőhelyhez. Karosra. Itt egy honfoglalás, kori látogatóközpont. Biztos roppant érdekes. Kicsit rosszon vagyok. Nem fogom elérni a 3-as vonatot. Mert meg lennék lepve. A pecsét egy honfoglalót ábrázol. Sikerült ferdénbe ütni. Ez a második ferdénbe ütött pecsét ebben a 2 napban. Következő megálló Felsőberecki, 6,3 km. Most még egy kis életmentő aszfalt. Szerintem nem soká le kell térnem róla. Remélem, hogy nem valami dzsungelbe oda megyek. Az ott Sátoraljaújhely elég szép. Erős a gyanúm, hogy itt a víz túloldala az már Szlovákia. Utolsó előtti pecsét, Felsőberecki. Nézzük, én templomra fogadok. Nem. Vizitúrázó.
Hát nem aszfaltos a vége sem. És már egy sokkal jobb. Le tudtam jönni ide a gát alá. De egyébként a mai naphoz méltó zárása itt ez a gát tetején lévő gazos. Az itt előttem Sátoraljaújhely. Még néhány kilométer, beütöm az utolsó pecsétet az alföldi kéktúrás füzetbe. A kör még nem zárul be, de ez azt jelenti, hogy az országos kéktúra végig gyaloglása után ez is megvan. Szexártól Sátoraljaújhelyig bringával. Ha még mindig itt vagy, és tetszett ez a videó, akkor szord a lájkot, hagyj valami kommentet, nézd meg a sorozat előző 3 epizódját, iratkozz fel, ha még nem vagy feliratkozva, és nézd bele valami másba is a csatornán. Ezt a lekonfot nem 2 héttel később akartam felvenni, hanem még Sátoraljaújhelyen, azonban a táskám közbeszólt, egészen pontosan. A táskám cipzárja, ugyanis beragadt valahol ebben a pozícióban, és 1,5-2 órán keresztül próbáltam kiszedni a megvásárolt vonatjegyemet, ami nem sikerült. A táskát nem akartam szétvágni, ezért aztán kénytelen voltam még egyszer megvenni a hazáig szóló mindenféle pót és helyjegyet. Szóval ez kicsit keresztül húzta a lekonfot illető várakozásaimat. Ezért történik ez most itt a jövőben. Találkozunk egy következő videóban. Ajaj.